Vannak pillanatok az életben, melyeket inkább jobb lenne átugrani. Ilyen például egy 12 órás várakozás a csatlakozásra a váróteremben. Később azonban mindenért kárpótolt az a kis sziget az Atlanti-óceán közepén. 3 barát, 3000 kilométer utazás, 3 hét alatt. Életünk legnagyobb kalandja várt ránk. Reykjavik. Mint minden Izlandra érkezőnek, nekünk is az első utunk Reykjavikba vezetett. A világ legészakibb fővárosa. Itt él az izlandiak legalább fele. A sziget amúgy alig több mint 300 000 főt számlál. Nagyjából, mint 2 pesti kerület lakossága. Magyarok mindenhol élnek a világban, ez alól Izland sem kivétel. Legalább 100 honfitársunk választotta a hosszú téli éjszakákat és költözött ide. Forisek Pál több mint 4 éve él Izlandon. Bemutatta nekünk a város nevezetességeit, este pedig vendégül látott minket otthonában egy vacsorára. Pali remekül főz. Reykjavik sétáló utcáján ebben az étteremben pincérkedik Vas Betka. Őt 2 évvel ezelőtt vetette a sors Izlandra. Nem éreztem magam boldognak, és nem találtam a helyemet otthon. Én konkrétan egy bőröndel, 40 euróval és egy útlevéllel indultam neki, angol tudás nélkül. Sose fogom elfelejteni ezt a napot, amikor a 28 fokos melegből a hóesésre megérkeztem. Meg éreztem, hogy én szerintem, hogy elindulok, akkor nem fogok visszamenni. A kellemes beszélgetést követően Betka helyi specialitásokat szolgált fel nekünk. Belekóstolhattunk Izland ízeibe. Otthon is van lókolbász. Jó. A bálna és a póni húsa valamilyen oknál fogva hasonló ízvilág. A cápának pedig olyan kellemetlen ammónia szaga van, hogy lezárt üvegcsében kellett az asztalon tartani. Meg is kóstolok egyet. Viszont most már nem érzem az ammóniát. Na majd akkor ezt most megkóstolom. Jó, nem olyan rossz amúgy. Nagyon erős. Borzasztóan vizeletízű a húsa. Az izlandiak azonban valószínűleg szerethetik, mert minden étteremben lehet cápahúst kapni. Másnap elhagytuk Reykjavikot és nekivágtunk a sziget felfedezésének. Elég volt alig 15 percet autózni, hogy kijussunk a természetbe. Ez már bizony innentől az igazi tundra volt, a kietlen vidékeivel, vízeséseivel és az örökké felhős égboltjával. Meggyőződésem, hogy Izlandon több a vízesés, mint ahány ember lakik a szigeten. A néhány centis vízlépcsők ezreitől kezdve a 60 méteres vízesésekig mindenféle zuhatag található itt. Lényegében nem lehet a szigetnek olyan szegletére utazni, ahol ne futna bele néhányba az ember. Ez a vízesések országa. Azonban Izlandon nem csak a zuhatagok energiáját nyerik ki. A melegvizes feltörések geotermikus energiát biztosítanak. Ezzel fűtenek mindent. Lakásokat, utcákat, üvegházakat. Ez az izlandi éppen a garázs bejáróját futtatja végig melegvizes csövekkel, nehogy télen lefagyjon. Nos, ez is a luxus egy szintje. Persze az izlandiak nem így gondolják. Nekik ez természetes. Mivel a meleg víz télen-nyáron elérhető és a természet adja, korán érthetővé vált számunkra, hogy az izlandiak semmiben nem szenvednek hiányt. Amit lehet, megtermelik maguknak. Ezekben az üvegházakban olyan virágokat és fűszernövényeket termesztenek, amelyek biztosan elfagynának a mesterséges körülmények nélkül. Na nem mintha az izlandi földeken egy-két kivételtől eltekintve bármi is megteremne. Ám amit másnap egy másik üvegházban láttunk, az volt az igazán hihetetlen.
Az este folyamán közelebbről is megtekintettünk egy geotermális kifolyót. Gergő a lézeres hőmérőjével megmérte a víz hőmérsékletét. Több mint 90 Celsius fokot mutatott. Valamelyikünk fejében megfordult, hogy mi lenne, ha alátennénk az aznapi vacsorát és megmelegítenénk a vízben. Az otthonról hozott konzervek jól átmelegedtek, csak a kihalászásukkal akadt némi gond. Szerencsére Gyula talált egy arra alkalmas kődarabot, amivel ki tudta ütögetni a víz alól a dobozokat. Negyedik nap. Másnap, miután összeszedtük sátorfánkat, elindultunk, hogy megkeressük azokat az üvegházakat, melyekről egész Európa beszél. A fűtött, magas páratartalmú házban megbizonyosodtunk róla, valóban létezik. Izland magának termeli a banánt. És nem csak banánt, narancsot, kávét és fügét is láttunk egymás mellett. Izland az egyik legnagyobb banántermelő ország egész Európában. Mondjuk ezt a címet pont úgy érdemelte ki, hogy szinte csak ő termel banánt nagy üzemben. Az üvegházak egy olyan völgyben helyezkedtek el, amelyet sűrűn átszőttek kigőzölgések és közel 100 fokos hőmérsékletű patakok. Ezeket nem nehéz felismerni. Egyrészt, mert tábla is figyelmeztet, hogy az erre járó turista véletlenül se lógassa bele a lábát a vízbe. Másrészt pedig úgy gőzölög, hogy a látótávolság a víz mentén néhány méterre csökken. Ahogy haladtunk észak felé a mocsarakkal keresztezett völgy mentén, a hőmérő egyre kedvezőbb adatokat mutatott. Körülbelül 4 kilométeres gyalogtúra után megtaláltuk azt a helyet, amit kerestünk. A hidegvízű patakok betorkollása egy rövid szakaszon kellemes 36 fokra hűti a vizet, amely alkalmas fürdőzésre. Mivel igen erőteljes hideg szél fújt, kissé óckodtunk a téli kabátról fürdőnadrágra váltani, ám végül példát vettünk az őslakos hidegtűrő vikingekről, és bevetettük magunkat a gőzölgő patakba. Innentől kezdve már csak egy problémát kellett megoldani. Hogyan fogunk kijönni a vízből? Ez már komolyabb elhatározást igényelt. Újabb néhány vízeséssel arrébb megálltunk egy útszéli boltban. Az ajtó tárva nyitva volt, sehol egy lélek. Csak egy üzenet angolul. Hétig voltam a boltban, ha valamit venni akar, csak hívjon telefonon. Itt lakom nem messze. A pénztárgéptől kezdve az üdítőkig mindent otthagytak szabadon. A bizalomnak ez a foka már túlzás volt számunkra, inkább továbbálltunk. Utunkat az ország első számú útján, az 1-es főúton folytattuk. Ez kerüli meg teljes egészében a szigetet. Ha valaki teljes kört kíván tenni, lényegében nincs is lehetőség más útvonalra. Ez persze nem jelenti azt, hogy számolnunk kellett volna forgalmi dugókkal vagy hosszan kígyózó kocsisorokkal. Szép a tundra, de bármilyen furcsa, egy közép-európai ember számára valahogy hiányoznak a tájból a fák. Izland területének mindössze 1%-át borítja erdő. Na persze, nem kell óriási erdősségekre gondolni, inkább csak olyan bokorcsoportokra. Egy helyi mondás szerint, ha eltévedsz egy izlandi erdőben, csak állj fel. Nyilván sejthető, hogy egy ilyen fában szegény országban nincs papírgyártás. Jól esett a lelkemnek, hogy itt a világ végén az első kezembe akadt zsebkendő magyar importpapír. Minden esetre én mindenképp látni szerettem volna egy viszonylag összefüggő rengeteget. Megtekinteni, milyen is annak a bizonyos 1%-nyi erdőnek egy szelete. Nos, így néz ki. Nem volt könnyű úgy felvételeket készíteni róla, hogy sűrűnek tűnjön, mivel egyáltalán nem volt az. Az autónkról eddig még nem ejtettem szót. A kölcsönző alig néhány nappal korábban vásárolta,
Szinte 0 kilométeres volt, amikor elhoztuk. Az autórádiótól kezdve a tükrökig mi húzhattuk le a fóliákat. Lényegében mi bontottuk fel. Nagyon jó társnak bizonyult utunk során. A Þingvellir lír. Minden izlandi védett szent helyének tartják. Itt alapították a világ első parlamentjét 930-ban. Ne úgy képzeljük el, hogy itt egy hatalmas épület állt valaha, inkább úgy, mint egy sziklaszirtet, ahol szónokoltak, törvényeket olvastak fel. 1930-ban az államalapítás 1000 éves ünnepén az akkori lakosság fele elzarándokolt ide. Ez önmagában is hatalmas tömeg, izlandi mércével mérve. Na és tegyük hozzá, hogy akkoriban még rendes utak sem voltak. A parlament helye mára teljesen eltűnt. Ennek az oka nagyon egyszerű. A szemünk előtt válik szét az amerikai és az európai kontinens. Ez a hasadék végigfut az Atlanti-óceán közepén, egyedül itt Izlandon bukkan a felszínre. Geológiai szemmel nézve gyorsan változik a terep. A lemezmozgás évi 2 centiméteres sebességgel halad. Mióta az első viking megvetette lábát Izlandon, 20 métert távolodtak a lemezszegélyek. Lassan, de biztosan, Izland egyre nagyobb ország. Hetedik nap. Egy lármás madárraj korán felébresztett minket. A reggelt csak néhány kisebb felhő zavarta. Végre kisütött a nap. Micsoda színek vannak itt Izlandon. Csodálkoztunk mind a hárman. Eddig ezekről mit sem sejtettünk. Gyula 10 percen keresztül állva napozott. Nem vagyok benne biztos, hogy teljesen ébren lett volna. A GPS jelezte, hogy nincs messze Izland legrégebbi szabadtéri medencéje, csak éppen utat nem találtunk hozzá. Alex, a magányos turista Kaliforniából épp abból az irányból jött és megerősítette. A medence létezik, és nagyon jó a vize. Néhány kilométer gyaloglás után megértettük, hogy a térkép miért nem jelez utat oda. Ez volt az út. A közel 100 éves strandot valószínűleg még sosem újították fel. Természetes meleg víz folyik át rajta, így öntisztuló a medence. Micsoda élet lehetett itt az 1900-as évek elején? Vajon hány szőkehajú kisgyerek tanult meg ebben a medencében úszni? Ezek a kérdések nyitva maradtak előttünk. Csak úgy, mint a sörünk, amelyet be sem kellett hűteni. Az izlandi klíma pont megfelelő hőmérsékleten tartotta. Izlandon egyes melegvizes források hirtelen törnek ki. Ezek névadója, a gejzír már alig működik. Napjában 1-2 alkalommal mutatja meg, hogy még él. A mellette lévő azonban 5 percenként löveli a melegvizet, beterítve ezzel a túl közel merészkedő bámészkodókat. Az éjszakák rohamosan rövidültek. Nem is volt ez éjszaka már, inkább csak szürkület. Mindez a fekete színű tengerparttal egy egészen más világ látszatát keltette. Izland bolygójét, ahol semmi sem olyan, mint amit megszokott az ember. Jó volt végre felébredni az egyik leghidegebb éjszakánk, illetve szürkületünk után. Az izlandiak mindig is kiválóan védekeztek a hideg ellen, egyszerűen földdel fedték be házaik tetejét.
Ez a lakóforma igen sokáig népszerű volt. Vidéken még a 20. században is jelen voltak a fűvel befuttatott háztetők. Izlandot a történelem során mindig is gyér lakosság jellemezte. A vulkánkitörések sorozata és a kedvezőtlen időjárás sem éppen népességnövelő hatású. Közel 1000 éven keresztül a sziget lakossága nem tudott 50 000 fő fölé emelkedni. Képzeljünk el egy külvilágtól elzárt társadalmat. Bizony, a szükség nagy úr. Az évezredes belterjesség miatt mindenki mindenkinek a rokona. Erről még Reykjavikban Betka is beszélt nekünk. Úgyhogy, ha például neked megtetszik egy lány, és meg akarod nézni, hogy rokonod-e, akkor csak beírod a nevét, a saját nevedet, és kidob egy hány százalékos genetikai egyezés van. Illetve ugye ezért van, hogy mindenki mindenkinek a rokona, borzalmas. A programon belül az egyik oldalra beírja a férfi a saját nevét, a másikra hölgy választottjáét. Az internet segítségével azonnal kiderül, hogy folytatható-e az udvarlás, vagy esetleg azonnal fel kell hagyni a nő meghódításával, mert pont kifogta a harmad unokatestvérét. Hogy szerintem ez undorító, még hozzá nem érnék bármilyen rokonomhoz. Az izlandiak a vérvonalnál már csak az ősi nyelvükre vigyáznak jobban. A nyelv őrzésével foglalkozó bizottság nem engedi az idegen szavak beépülését a nyelvbe. Az elektromosság helyett ők szó szerinti fordításban azt mondják, borostyánkő erő. De a kompjúter szó helyett is inkább összeolvasztottak két kifejezést. Így született meg a számítógépre az adatlátás szavuk. Ha süt a nap, a tundrán legalább annyira nehéz az előttünk álló távolságot megbecsülni, mint a sivatagban. A gleccserek által szétterített olvadékvíz síkságon a cipőnk belesüppett a talajba, ami rendkívül megnehezítette a járást. A repülők már csak ilyen lehetetlen helyre zuhannak le. Ez a gép az Egyesült Államokból repült idáig. A pilóta nagy nehezen még elkormányzott Izland partjáig, majd végighorzsolta a gép testét a fekete kavicságyon. Ennek már több mint 40 éve. Az idő és az ide látogatók szuvenírre vágyó keze megteszi a hatását. Előbb-utóbb a repülőroncs teljesen az enyészeté lesz. A csodával határos módon senki nem halt meg ennél a balesetnél. Ma videóklippek, zombifilmek, esküvői fotók kedvelt helyszíne. Bár az utóbbi kettőt egy mondatban említeni meglehetősen furcsa. Izland területének közel tizedét télen-nyáron jég borítja. A gleccserek tövében sátrat verni olyan, mintha az ember nyitott hűtőszekrényekkel venné körbe magát éjszakára. Nem kellett közvetlenül a jég mellé letáborozni. A hűtőhatás nagyon jól érvényesült kilométerekkel arrébb is. E pillanatban Magyarországon 34 fokot mutatott a hőmérő higanyszála. Itt Izlandon ilyen magas hőmérsékletet még sosem jegyeztek fel a történelem során. Nem véletlenül aggatták rá a Jégsziget elnevezést. Höpn, Dél-Kelet-Izland. Höpnről két dolgot érdemes tudni. A régió egyik legnagyobb városa a maga 2000 lakosával, a másik, hogy itt ritkán süt a nap. Szinte mindig ködbe burkolózik a város. Ha nincs köd, akkor vastag felhőréteg borítja be az eget. Ide érkezésünkkor sem volt ez másképp. Ez egy életen át kicsit nyomasztó tud lenni. Eső ködcitálással vegyítve. Ez a tundra igazi arca, nem pedig a szűk 2 hónapig tartó nyár. Az itt élők az év nagy részében ezt látják. Nem csak mi vágytunk a szép időre. A régi vándorok szokása szerint az erre járók építettek maguknak egy jó szerencsét hozó sziklahalmazt. Ezt nem hagyhattuk ki mi sem. A helyi közútkezelő gondoskodik a kövek utánpótlásáról, ugyanis a környék összes kövét összegyűjtötték már a szorgos kezek. Egy gleccser nem adja könnyen magát.
kiépített út egyikhez sem vezet. Alattunk az autó viszont nem rendelkezett 4 kerék meghajtással. Kissé megizzasztottuk a bejáratos verdát. Mindössze egyszer ért követ az alja, ami a körülményekhez képest jónak mondható. Persze néhány kilométer után nehezedett a terep, így magunk mögött kellett hagyni a 4 kerekűt. Miután kiszórakoztuk magunkat a fagyaprózódás iskola példáival, a bazalttal való játékra tértünk át, amely közel szabályos téglatestekben tört le. A geográfusok már csak ilyenek. Nem bírnak elszakadni a szakmájuktól. Mindhárman életünkben először álltunk rá Gleccserre. Közelről egyáltalán nem olyan hófehér, mint amilyennek több kilométerről látni véltük. Nagyjából mint a városi hó egy hét után. Igyekeztünk nem túl sokat időzni az olvadó jégen állva, mert a mentőhelikopter ide valószínűleg némi felárral jött volna ki. Az izlandi jóhiszeműség újabb megkérdőjelezhetetlen jelére bukkantunk. A semmi közepén, ahol egy lélek se jár, becsületkasszás a tájékoztatófüzet, mellette pedig ott a persely. Rendkívül szimpatikus az izlandiakban, hogy így ismeretlenül is a bizalmukba fogadják a turistát. Ezen a kihalt vidéken tovább menve egy 10. századi viking falu látványa tárult elénk. Ám amikor közelebbről megnéztük, észrevettük, hogy a kövek, a farönkök, minden, amit láttunk, csak díszlet. Néhány éve egy történelmi filmet forgattak itt, ezért felhúztak ide egy falut. A film maga sohasem készült el, pedig látszik, hogy nagy költségvetéssel foroghatott. Izlandon aranyárban mérik a fát, és itt mindent fából építettek. Az egyes főút városokhoz közeli szakaszai rendkívül jól megépítettek, akár egy autópálya. Széles, egyenes utak, tükörsima felülettel. Máshol viszont minden ok nélkül váratlanul átcsap murva burkolatra. Igen, ez is az egyes főút, az ország első számú főútja. Izlandon ugyan magas színvonalon zajlik az útépítés, azonban ha nagyon meredek szakasz következik, azzal nem igazán szeretnek foglalkozni. A következő 200 kilométeren folyamatosan egy táborozásra alkalmas helyet kerestünk. Ekkor már éjfél körül járhatott, de a nap még magasan járt. A tundrán sosem szabad hinni a szemünknek. Azonban a felföld egyre emelkedett, és semmiképp nem akartuk a másnap reggelt hólapátolással kezdeni. Izlandon a hóhatár 1000 méteren húzódik nyáron is. Ez nagyjából olyan, mintha otthon a kékes tetőn júliusban a legnagyobb kánikulában is megmaradna a hó. Végül hajnali 2 körül nagyjából 600 méteren találtunk egy jégmentes helyet a sátraknak. Gergő a hőmérő segítségével megmérte a talajnak alig nevezhető sziklatörmelék hőmérsékletét. Az eszköz 0 fok körüli értéket mutatott, amin Gyula rendkívül elkeseredett. Tizenharmadik nap. Az átfagyott talajon aludni egyáltalán nem komfortos, főleg ha egy egész délelőttön át tartó eső áztatja a tundra hideg földjét. Van egy izlandi mondás, miszerint ha azt akarod, hogy jó idő legyen, csak várj 7 percet, úgyis megváltozik. Nos, nekünk ez nem működött aznap, hiába várakoztunk és fagyoskodtunk órákon keresztül a sátorban. A gőzölgők fura, orfacsarító szaga már kilométerekről érezhető volt. Gergő, mint valami őrült tudós, azt mondta, komoly hidrogénszulfid koncentrációra kell majd számítani a helyszínen.
És a vegyészor nem tévedett. Közelebb érve, mintha egy záptojás belsejében sétáltunk volna. Az itteniként egy időben bányázták is. Nem lehetett könnyű az akkori vájároknak ezeket az aromákat egész nap elviselniük. Húszavik, Észak-Izland. Izland első lakott településére, Húszavikba érkeztünk. Alig több mint 2000 lélek lakja. Természetesen ez már elég ahhoz, hogy regionális központ legyen. Így néz ki a fő utca. Nem épp a nyüzsgés és a tolongás jellemzi. Nehéz elhinni, hogy ennek a falu méretű városnak még saját egyeteme is van. Szinte mindenki a bálnából él. Van, aki vadásza, van, aki feldolgozza, és vannak, akik turistáknak mutatják az óriási állatokat. Belőlük van a legtöbb. Úgy gondoltuk, megnézzük a világ legnagyobb emlősét az óceánon is. Ezért másnap vitorlát bontottunk, és megpróbáltuk lencse végre kapni ezeket a szilást ceteket. Ez volt a fotográfiai elvárás. Ez pedig az eredmény. Némiképp csalódás. Úgyhogy délben biztosra mentünk. Inkább megettük a bálnát. Szószt lehet kérni. Éjszakára a várostól északra vertünk tábort. Ez volt a legészakibb pont, ahol aludtunk. Az északi sarkkörtől alig 50 kilométer választott el minket. A nap hajnali 1 után bukott a horizont alá egy szűk órácskára. A nagyjából 6 órán át tartó naplementét még csúnya eső felhők sem zavarták. Fantasztikus látvány volt. Sosem gondoltuk volna, hogy a hideg és jeges Izlandnak éppen az egyik legészakibb pontján ég le az arcunk. Erre az éjszakára még a bélelt dupla pulóver sem kellett, egy egyszerű melegítő felső is megtette. Tizennyolcadik nap. Reggel korán indultunk, hosszú út várt ránk a következő városig. Akureyri. Akureyribe, a legnagyobb izlandi kánikulában érkeztünk, közel 14 fok volt. A helyiek kis híján hőkutát kaptak ettől a hőségtől. Egy ilyen jól megszervezett társadalomban nehéz elhinni, hogy lehetnek hajléktalanok is, pedig vannak. Ráadásul nem apró pénz után kéregetnek. Saját bankkártyaterminállal kalapolnak. Az adakozónak csak le kell húznia a kártyáját rajta. Ez számunkra más világ, más dimenzió. Másnap estére visszaértünk Reykjavikba. A száraz időnek köszönhetően a szokásosnál is több turista állta körbe a főváros egyik nevezetességét, a Szolfár szobrot. Hangsúlyozom, körbeállta. Senki nem akarta elrontani a többiek jól megkomponált képét azzal, hogy a szoborhoz áll. Az Izlandra érkező külföldieket egyébként könnyen meg lehet ismerni, mert drága, nehéz fényképezőgépekkel rohangálnak, és a legtöbb esetben a fotóállvány is velük van. Izlandon feltűnően sok a fiatal anyuka. Nem egy közülük maga is tínédzsernek néz ki, és 2 kis szőke vikingnek fogja a kezét a parkban. Ez egy teljesen normális dolog, az, hogy 18 évesen valaki teherbe esik, az itt nem nagy dolog. A fiataloknál nem ritka az egy-egy jól sikerült szombati buli után becsúszott parti gyerek. Azonban a lányoknak nincs félnivalójuk. 3 gyerekkel is bárki könnyen munkát kap bárhol az országban. Az egyetem is kényelmesen végezhető főállású anyaként. Az állam gondoskodik a jólétükről és a gyerekek felneveléséről. 9 hónappal volt nálam idősebb a nő 3 gyerekkel, és mind a 3 gyerek más apától. Ez tipikus izlandi dolog. Egy átlagos szombat este.
Reykjavikban ilyen az éjszakai élet hajnali 2-kor. Bár a nap állását elnézve inkább hasonlított egy vasárnapi tea délutánra. Mielőtt visszavittük az autót a kölcsönzőbe, alaposan letakarítottuk. Fehér autó, így az összes élmény feltűnően rárakódott az oldalára, amelyet az elmúlt 3000 kilométer kalandjai gyűjtöttek össze. Ideje volt hazaindulni. Én úgy terveztem, hogy 5 hónapra jövök, én csak szerettem volna egy kis világot látni, nyelvet tanulni. Aztán úgy alakultak a dolgok, hogy itt ragadtam. Akit egyszer elkap a sarki láz, az még visszatér az északi sarkkör közelébe. Hogy miért? Mert úgy alakítja az életét, hogy itt legyen dolga. Mi is egyszer még visszajövünk.